szép lassan. De ettől független, itt most én is, ha valami hülyeséget mondok a streambe, abszurd, nagyon-nagyon magasságot, biztos, hogy kiforgassák, bele se akarok inkább menni, szóval inkább örülök, hogy itt tartunk, és hogy nagy részt pozitív dologgal érjük el ezt a dolgot, mert én úgy értelmezem, hogy nagyjából nem drámák, semmilyen hülyeségekkel vagyunk itt most. Szia Alex, durván 35 000 feliratkozó óta követem a munkásságodat, elképesztő, hol tartasz, gratulálok. Az igen. Legyen még ennyi vagy több. Hú, basszus, köszi szépen, 35 000 óta, az sem volt, még sulis voltam akkor. Mondom, nagyon durva, hogy ilyen old school nézők jelennek meg, mármint, hogy tényleg olyan régóta, kicsit nehéz nekem, hogy folyton követtek, de hálás forintot. Szia Alex, gratulál az 1 millához Veszprém megyéből, innen is hála, hogy ilyen jó videókat csinálsz nekünk. Köszi. Nagyon szépen köszönöm tényleg. Baszki, nagyon közel van. Fú. Nem tudom. Nem, nincs sok közöm annyira, hogy én is elkezdtem izgulni, vágod? Hát azért van között, mert munkád van neked is a videóban, érted? Tehát te is segítettél. Meg úgymond régóta barátok vagyunk csatornára, tehát mindig szívesen jöttél videózni. Anonymous donételt 400 forintot, Oroszada. 12 000 néző, jó? Köszönöm, nem tudom mit jelent az, de köszönöm. Guys! Ha besül ez a konfetti, én nem tudom, hova megyek. Nem mit lesz. Hát Izsák donételt 500 forintot. Hátizsák. Hihetetlen, hogy már 1 millió feliratkozónál tartasz. Bár megértem, mert nagyon jó és igényes videókat készítesz. Én egyébként a Pugvaló életben óta nézlek. Így sokron volt. Köszönöm szépen, köszönöm, tehát neked is 1000 hála, köszönöm. 400 forintot, sok sikert a 1 millióhoz. Én most gyors közbeszólok, szerintem nyomok még most egy gyors pisi szünetet, mert nem akarok az ugrálás, meg az örömbe behúzni. Nagyon gyorsan nyom ki. Jó, villám, Niagara lesz. Magam is van egyik videójában Excel harc a közében. Hirtelen nem hallottam az elejét, nem mindegy. Köszönöm a donétet, tehát tényleg... Guys, nagyon közel van! Ne. És megvan az 1 millió!